Tudta. Csak elvaldod. Na menjél már. Itt ideg is vagy? Nem. Dói. Dói, segítsen egy üzletet. Én nem. Én nem. A bosszal volt. Nem tudsz felállni, figyelj. Ahogy ez a kis csöröm. Vagy elszálltam valaki meg. Mit lőtt bennél, nem megmondom. Én erről letudjuk erről. Hogyan fog kérni? Figyelj, hopp! Te, ez a aludjaj. Ödi, aludjál itt. Aludjaj. Ödön. Ödi, maradj itt. Most jó pont dönt alapra, figyelj. Ödön, gyere ide. Nem, hallja. Ödi, itt alszunk. Tegyen már összes képességem. Ödi, gyere itt alszunk. Nem. Vagy akkor mi segít levinni, legyenek vagy itt. Lemegyek te. Balta.hu. Akkor már legvisztál. De várjak, az átvékről szószínnak. De nem menjél, jó, már nekem te köz. Én nem. De várjak. Tobi, Ödön, maradj itt aludni. levitted ezt a jó gyerekét, vagy nem? Nem, én oké vagyok. De te! Hallod. Én nem megyek itt, nem. Biztos, hogy leírsz. Várjak. Ödön, maradj itt alszunk még velünk. Nem megyek le. Nem mész le, maradj itt. De... A kapaszkodja. Nem ez a csillarta, maradj. Elkezdte. Ugye? Malinka. Tobi, viszi a... Mulla, hogy lagér, maradj. De az üresre volt. Nincs benne. El van. Gyere szépen, menjünk arra, menjünk arra, de is anyú. Nyomba a lefajadat, bazd meg. Akarsz is anyú. Ödön, gyere vissza. Én meg szíjjáj. Én nem. Én nem. Mert akkor a Facebookos videó lesz. Ödön hazatalál.